lakásodat telezsúfoltad papagájokkal, növényekkel, tranzisztorokkal. Miért imádod ennyire például a tranzisztoros rádiókat? Nem imádom, bizony csak felhasználom. A legjobb, legmodernebb technikát. Ha a legújabb lézerlemez játszom, hallgathatom a Bachi muzsikát. És eljuthatok Dél-Amerikába a videóval, mindenki előtt. És egy ultra szuper minikamerával megfoghatom az elmúló időt. És mert az idő olykor lassan ballag, néha még a rakéta sem segít. Egy sokat játszott magnetofon szalag megőrzi nekem anyám szavait. Ahogy a napok rövidülnek, úgy érzem, mintha köd borulna rám. Ahogy az éjjelek lehűlnek, mind gyakrabban jut eszembe anyám. Mit oly sokszor elhalasztottam, elmondanám, mert úgy érzem, hogy vár. Jóvá tenném, mit hulasztottam, de nem lehet, mert ő már messze jár. Ó, mennyi mindent nem tettem meg, még nem késő, te még megteheted. Megőszülve is maradt gyermek, mondd el neki, mennyire szereted, két keze érted dolgozott csak, mindennél jobban szeretett. Az éjet is nappallá téve óvott téged és vezetett, míg lehetett, amit akkor elfelejtettél. Talán még jóvá teheted. Hát menj, rohanj, és simogasd meg a téged védő két kezet. Amíg lehet, s ha olykor nagyon elfáradtál, ő hozta vissza kedvedet. Ő tanított beszélni téged, nyitogatta a szemedet, mert szeretett, úgy szeretett. Most vár valahol, megfáradtam. Nem kér sokat, csak keveset. Hát szaladj hozzá. Szólj egy jó szó. Egy simogatón kedveset. Tám még lehet. Tám még lehet. A szíve érted dobogott csak, amíg belebetegedett. De ő titkolta. Nem mutatta. Nem mondta el, hogy szenvedett. Csak mosolygott. És nevetett. Bárhol is vagy, hát fordulj vissza. Az ember másként nem tehet. És csókold meg, amíg nem késő, azt az áldott édes szívet. Ha még lehet. Ha még lehet.